Ez a visszadó elnevezésű nyilatkozat, amely már elérhető a NAV honlapján. A dokumentum benyújtásával lehet nyilatkozni arról, hogy milyen jogcímen jogosult az adózó az SZIA adó visszatérítésre, illetve a kiutaláshoz szükséges adatokról. Nem mindenkinek kell benyújtani a nyilatkozatot, hiszen aki családi pótlékot kap, arról rendelkezik adatokkal a hivatal, mondta el Adópercek című műsorunkban a megyei sajtóreferens. Barlai Krisztina hozzátette, hogy vagy postai címre, vagy bankszámlaszámra fizeti ki az összeget a NAV. Azoknak kell nyilatkozni, akikről nem rendelkezik adattal a hivatal, tehát például olyan családtag, aki nem jogosult a családi pótlékre, de például a családi kedvezményre ettől függetlenül jogosult tud lenni, a várandós kismama, illetve a vele közös háztartásban élő házastársa, aki saját jogán jogosult családi pótlékra, aki rokkantsági járadékban részesül. Emellett az az adózó is nyilatkozhat, aki úgy dönt, hogy nem arra a bankszámlaszámra vagy postai címre kéri az összeget, amire egyébként a családi pótlék érkezik. A dokumentumot a legegyszerűbben elektronikus úton ügyfélkapus azonosítással nyújthatják be az érintettek. Akinek nincs ilyen elérési lehetősége, ő papíralapon is be tudja nyújtani ezt a nyilatkozatot, ki lehet tölteni a hivatal oldalán, ezen a felületen ki lehet nyomtatni, és úgy be lehet küldeni a hivatalhoz, akár postai úton, vagy személyesen is be lehet hozni, de mindenképpen az elektronikus út az egyszerűbb és a sokkal gyorsabb. A visszadó nyilatkozat beküldési határideje 2021. december 31-e. De nem kell aggódniuk azoknak, akik valamilyen okból kicsúsznak a határidőből. Bár ebben az esetben nem utalja ki az összeget a NAV február 15-éig, az adóbevallásban a 21 SZIA nyomtatványon igényelhetik az adózók a visszatérítést 2022. május 20-áig.